kulcsfontosságú eseményre véleményem szerint még nem nagyon kerül sor. És az, hogy Jenson Button újra odaér a parlamenttel, és az, hogy Jenson Button egy ilyen bemutatón lehet részt, talán számára is élmény. Egyébként szereti ő ezt a helyszínt, mármint Budapestet, a Hungaroniket, hiszen élete formális pályafutása első győzelmét itt Magyarországon aratta, tavaly is nyerni tudott, tehát ő nagyon szereti ezt a helyszínt. Volt Szújó Zoli beszélgetett vele, ha jól emlékszem, Sánkhájban láthatták az MTV a Boxoszó című műsorában ezt az interjút, ahol Jenson Button elmondta, hogy mennyire vonzódik, mennyire kedveli Budapestet. Tehát én úgy gondolom, hogy ő is örül annak, hogy ezt a bemutatót, ezt a nagyságú bemutatót itt Budapest belvárosában hajthatja végre. De egy különleges élmény egy ilyen autóval végigmenni olyan helyszínen, ahol az ember nem szokott, nyilván versenyzőként azért nagyon sok pályán jártak már a világban, de amikor egy hatalmas világváros belvárosában mehetsz végig, úgyhogy le van zárva, mint több 10 000 ember, akkor 100 000